És szevasztok srácok, üdv ebben a mai videóban. Ebben a mai videóban Magyarország clutch rekordját próbálom megdönteni, amit, ha jól tudom, Jump Glitch tart 117 clutch-al, vagy 107 clutch-al, nem is tudom pontosan, de ezt szeretném megdönteni. Úgyhogy, ha nem jól tudom, akkor javítsatok ki, de meg szeretném dönteni, hogy én legyek az új magyar rekorder, és hát sok sikert nekem. Úgyhogy ja, mehet. Szerintem, hogyha most ebben a videóban nem sikerül, akkor több ilyen részt is akarok. Meg lehet, hogy majd fel fogom gyorsítani a videót, hogyha túl lassú lesz, úgy értve, hogy sok klácsot bírok beadni. Mit tudom én, 2-szeresére vagy 3-szorosára felgyorsítom, és akkor úgy nektek gyorsabb lesz, nem lesz olyan hosszú a videó. Majd a videó végén összeszámolom a klácsokat, és úgy értve, hogy majd megszámolom, és kiírom képernyőre. Úgyhogy ja. Majd ti fogjátok látni vágásnál, amikor már kint lesz a videó, ti fogjátok látni, hogy mégis sikerült-e, vagy nem. Úgyhogy ja, toljuk. Most nem fogok annyit beszélni, inkább megpróbálok koncentrálni, úgyhogy sok sikert nekem. Hát ezt meg is nyertem, úgyhogy gyors kiskippelem, és akkor Na itt vagyok srácok, csak gyors átskippeltem a betöltést, és nem is tudom hány klácsnál jártam, mert ugye nem számoltam, de innen folytatjuk. És egyébként, hogyha kilaggolok, meg lesz minden videón, mert ez nem nettel működik, és akkor azt is fogjátok látni, és hogyha kilaggolok véletlen, onnan folytatódik, ahonnan abba hagytam, úgyhogy azt úgy bele fogom számítani. Úgyhogy ha ez csalásnak számítana, akkor írjatok rám, és akkor megpróbálok rajta választatni, de szerintem nem. Vagy ha most kilaggolok, az nem az én hibám igazából, hanem a net hibája. Úgyhogy nyomjuk. Jú, ez mondjuk szerencse volt, szerencse, nagy szerencse. Jó, a dupla falat kihagyom még egyenlő, hát és sajnos meg is halnak a botok. Úgyhogy ezt is gyors skippelem. Na, itt vagyok, tölt be újra a kör. Folytatjuk ugyanonnan, ahol az előbb. Az előbb is kiestek a botok, sajnos még nincs segítőtársam, de a következő videóban már reméljük lesz. Úgyhogy most toljuk ezerrel. Jó, most itt átmegyek. Jó, minden jó eddig. Jó, eddig minden jó. Egyébként gondolom, hogyha nézitek ezt a videót, felmerülhet bennetek, hogy csalok, de ez nem ér. Jó, ez nem ér. Jó, ez 100%-osan a bot miatt volt, ezt ti is láttátok. Megvan videón, jó, innen folytatom. Láttátok, hogy a bot nekem jött és belelökött a tüskébe. Most ez bármilyen nevetséges, de rám esett és belelökött a tüskébe, úgyhogy ez most így nem ér. Úgyhogy, hogyha csalásnak tartsátok, hogy vannak benne vágások, a vágásokat csak azért csinálom, hogy ne kell legyen végignéznetek a betöltését a körnek. Mondjuk most, amit nem vágtam ki, azt ne kell legyen végignéznetek. Mert ez kicsit unalmas lenne azért folyamatosan minden kör után végignézni. Úgyhogy folytatom onnan, mert ez nem az én hibám volt. Itt meg véletlen átlagoltam, na mindegy. Ez egyáltalán nem az én hibám volt, úgyhogy szerintem minden folytatom. Ha magamtól meghalok, az lesz az én hibám. Vagy hogyha kilaggolok, az se az én hibám. Ha magamtól meghalok, az lesz az én hibám. Úgyhogy ez 100%-osan a bot hibája volt, mert nekilökött a tüskének. Jó, ezt nem klatcsolom be. Át a duplát se. A duplát még nem vállalom be azért. Jó. Át a duplát azt azért nem. Jó. Oké. Jó. Az a baj, kiesett a bot.
Úgyhogy most megint leállítom. Na, újra itt, srácok. Innen folytatódik. Eddig jól megy. Én azt mondom. Eddig jól ment. Hát, srácok, ennyi is lett volna a nagy klácsolgatás. Hát én szerintem már nem vágok bele még egybe, mert így is elég hosszú lett a videó, 5 perces. Hát és akkor szerintem nem tudom, hogy ilyen 20-30 klácsot szerintem beadtam. És akkor ebből biztos, hogy lesz következő rész, csak segítővel, ugye? Hát remélem, hogy legközelebb többet sikerül, most egy kicsit elcsesztem. De jövök a következő résszel, úgyhogy köszönöm a figyelmet, hogyha valaki meg fogja nézni ezt a videót. Úgyhogy sziasztok!